Boróc Tamás atyát köszöntöm nagy szeretettel itt nálunk. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Furcsa azt mondani, hogy itt nálunk, mert hogy itt most mi vagyunk a vendégek. Mindenekelőtt amen, nagy szeretettel köszöntöm én is a stábtagokat, és köszöntöm a televízió nézőket. Pont tegnap számolgattuk az atyával, hogy kereken 10 éve teljesít szolgálatot Bodajkon. Igen, nekem is nyár elején gondoltam, erre tűnt fel, hogy pont 10 éve lesz augusztus 1-ével, hogy püspök atya kinevezett Bodajkra, illetve a környező települések plébánosává. Nagyon gyorsan eltelt ez a 10 év, és nagyon örömmel tudjuk most megmutatni azt a munkát, amit közösen végeztünk, akár itt Bodajkon, vagy ebben a körzetben. És valóban 10 év mire elég, talán ez a hét is alkalmat ad arra, hogy megmutathassuk ezt a gyönyörű kegyhelyet, az ország egyik legrégebbi, legősibb kegyhelyét. És ugye már amikor, majd a történetével is nyilván megismerkedünk itt a hét során a kegyhelynek, az viszont fontos, hogy amikor már ide került atya, akkor zajlottak azok, vagy hát elindultak azok a munkálatok, felújítások, átalakítások, amelynek során most úgy néz ki, és olyan formában fogadja a látogatókat a kegyhely, amilyen formában. Igen, ez a 10 év nekem is nagy ajándék volt, nagy tapasztalat volt, hiszen egy nagyon gyönyörű kegyhelyet kellett felújítanunk, formájában, alapjaiban gyönyörű kegyhelyet kellett kiépítenünk, átépítenünk, méltóvá tenni ahhoz a múlthoz, amelyben az ország legősibb kegyhelyeként tisztelhetjük itt a bodajki szűzanyát. És ez a folyamat gyakorlatilag 10 év alatt most véget ért, kálvária felújítás zajlik még jelenleg, de ha az is meg lesz, akkor az ide látogatók egy teljesen megújult, ugyanakkor ősiségében szép kegyhellyel találkozhatnak. Biztosan sokszor tették már föl a kérdést atyának, hogy mitől más, miben áll a különlegessége annak, hogy az ország legősibb kegyhelyén teljesíthet valaki plébánosi szolgálatot? Jó magam is székesfehérvári születésű vagyok, és Szent István király kultusza a Székesfehérvárhoz, ehhez a régióhoz különösen is kötődik. Esztergomba is élhettem 10 évet, úgyhogy Szent István kultusza végigkísért, viszont itt Bodajkon, amikor 2012. augusztusában ide kerültem, itt is találkozhattam egy olyan múlttal, ami számomra se volt teljesen természetes vagy evidens. Tudnélik, hogy ennek a kegyhelynek az ősisége alapításában egy olyan eredet hagyomány van, amelyben a magyar szent család zarándoklatát látjuk. Az a hagyomány, arra a hagyományra építettek a kapucinus atyák 1695-ben, amikor ide letelepültek és elkezdték a kegyhelyet a mai formájában kiépíteni, hogy Szent István király ének idején csónakon a családjával jött ide imádkozni. Ez egy olyan gyönyörű hagyomány, amely a mai modern embernek, a mai modern kereszténységben is egy nagyon-nagyon élhető hagyomány, hiszen a Szent Király a családjával ének idején eljön imádkozni, elvonul a király palotából, és az a hír járta, hogy ő építette azt a kápolnát ide a Szent Kút mellé, amelynek alapfalait majd megnézhetjük közösen, bemutathatjuk. És ez a jelkép, amely valóságosan is a falakban látható, valóban egy jelképé is vált, hiszen erre a múltra építkeztek a kapucinus atyák, hogy Szent István itt járt, és azt a tiszteletet, amely a magyarság tisztelete, a török hódoltság utáni újjáépítésben, az országban megjelenő tisztelet a Szent Király iránt, az megjelenik itt Bodajkon is. Milyenek a mindennapok Bodajkon? Milyen itt a közösség? Mennyire élő a hitélet? És mit lát atya? Volt egy Covid-járvány. Mennyire kezdtek el újraélni a közösségek, vagy megtelni a templom? Talán azzal kezdeném, hogy talán most már sokan hallottak rólunk, Bodajk itt a Székesfehérvári Egyházmegyében, Fejér megyében, a Bakony és a Vértes találkozásánál gyönyörű természeti környezetben található kisváros. 4000 fő lakik itt ezen a kis településen, közel van hozzánk Mór, a Móri borvidék, és az a Székesfehérvár, ahová ez a legendás indulás kötődik, már a kegyhely alapítása. És a egyházmegyének is egy nagy lelkipásztori körzetének a központi plébániája ez a kegyhely, hiszen 16 település tartozik ide. És nyilván a kegyhely gondozásán túl a helyi lelkipásztori feladatok, a helyi hívek pasztorálása és az ő ügyes-bajos dolgaik végzése az a mi feladatunk, a napi feladatunk. Az biztos, hogy érezzük, hogy a bodajki hívek és az ide tartozó, az ide templomba járó hívek érzik azt, hogy ez egy kegyhely. Minden templomban ott van a Jóisten, és ott van a Jóistennek a csodája, kegyelme. Azonban vannak helyek, amelyet az embernek a Jóisten úgy adott oda, hogy talán még jobban, még közelebb megélhesse azt, hogy az ő édesanyján keresztül figyel az ember bajaira, nehézségeire, hiszen segítő szűzanyag egy hely vagyunk. A Covid-járványnak volt egy érdekes oldala, hogy
hogy itt talán különösen is imádkoztunk azért a bezárt időszak alatt is, amikor online miséket adtunk kegyhelyünkről. Azon a kegyhelyen imádkoztunk a vírus helyzet javulásáért, az emberek gyógyulásáért, az egészségügyben dolgozókért, amely kegyhelyen egy olyan kegykép van, Mária Hilf segítőszűzanya kegyképe, amely a 16. századtól Európában a nagy járványokban, betegségekben imádkozó kegyképévé vált. Tehát volt egy ilyen íze is ennek, és megmondom őszintén, hogy a járvány utáni újra éledés, amikor megnyithattuk a tereket, megnyithattuk a templomokat, mi itt Bodajkon nem éreztük meg azt, amit talán országos szinten sok helyen hallottam, hogy sokan már nem jöttek vissza, idősek esetleg már nem járnak templomba. Hála Isten, azt érezzük, hogy sokan látogatják a szentmiséket. Nyilván lehetnénk még többen is, és örülnénk, hogyha még több fiatal lenne a templomba. De azért nagyon jó megélni azt is, hogy a kegyhelyre rengetegen érkeznek messziről is, nem csak a saját híveink, és keresnek nyugalmat, békét a szívüknek, elhozzák bajaikat, nehézségeiket, és jó látni, hogy ez a fajta nyitottságunk, hogy a kegyhely nyitva van reggeltől estig. Itt lakunk hárman atyák, akik fogadjuk az ideérkezőket, segítünk a gyóntatásban, a beszélgetésekben. Ezt valóban az emberek megérzik, és örömmel térnek haza, hogy itt találkozhattak akár velünk is, és részesülhettek ennek a szép kegyhelynek a múltjában, kegyelmeiben. Tamás, hogyha szerint, tehát ma, 2022-ben, az egyházban, az életünkben, konkrétan, hogyha Bodajkra gondolunk, akkor a magyar emberek életében miért fontos? Fontosak a kegyhelyek, és mi a jelentőségük? Mi most például azt tapasztaltuk augusztus hónapban, hogy nagyon sok tanári kar jött el iskola kezdés előtt egy lelki napra. És például nagyon alkalmas ez a kegyhely arra, hogy eljön egy tanári kar, egy katolikus iskola vezetése, tanárai, egy imádságban, egy szentmisében, egy kis elmélkedésben, elzarándokolva, máshogy kezdődik az év. Azt érezzük, hogy nagyon nagy szükség van ilyen, nem tudom jobban fogalmazni, szigetekre az ember életében, ahol oázisokra, ahol a mindennapi terhek mellett a Jóistennel való kapcsolódási pont talán könnyebben érezhető. Aki ide betér ebbe a templomba, nyilván a kegytemplom a szíve a kegyhelynek, vagy akár fölzarándokol a Kálváriára, sétál egyet itt az udvaron, az valóban egy kicsit közelebb érezheti magát a Jóistenhez, és ma nagyon nagy szüksége van az embernek ezekre a külső jelekre is. Nagyon szépen éljük ma az életünket, nagyon fontosak lettek a külső dolgok, a lakásaink, és hogy ez valahogy a hit életünkben is azért megjelenik, hogy akkor eljön valaki ide, és elmondjuk, hogy Szent István nyomába léphet. Vagy ha csak azt a 300 évet nézzük, amióta ezek a falak állnak, a koptatott padokat, amelyeket nem engedtünk felcsiszolni pont azért, hogy a beleégett viasznyomok egyfajta tanújeleként szolgáljanak, hogy hányan virasztottak át itt éjszakákat, vagy a hálatáblák, amiket majd csodákként megmutatunk, hány gyógyulás történt. Az ember ebbe bele tud kapaszkodni, és talán megnyílik a szíve, mer kérni, meri idehozni a problémáit, és mer ezekben remélni választ a Jóistentől. Talán az a jó szó, amikor ide érkezik valaki, hogy van ennek a helynek egy békéje, egy nyugalma, egy szeretete, amit az ember hazavisz, és talán másként tér haza, mint ahogy ide érkezett. Említette az atya a ferences gyökereket, az esztergomi éveket, Székesfehérváron született, tehát Szent Istvánnak ez a két városa, ez egy nagyon-nagyon fontos mérföldkő az atya életében. Itt a kegytemplom életében, vagy az atya szolgálatában ezek a ferences gyökerek megmutatkoznak nagyon erősen, ugye? Hát nagyon nagy ajándékként éltem meg, hogy ugye ferences diák lehettem Esztergomba, a Temesvári Pálbárt ferences gimnáziumba végeztem is. Az embert elviszi ez a 4 év, amit ott kapott a ferences atyáktól, és nagyon nagy örömmel éltem meg azt, hogy egy volt ferences kegyhelyre érkezhettem, hiszen a kapucinus atyák által épített kegyhelyen 1789-ig szolgálhattak itt a ferences páterek. Második József türelmére rendelete miatt kellett elhagyniuk a kegyhelyet, és azóta az egyházmegye papsága, mint kegyhely gondozza Bodajkot, és fenntartja, és gyakorlatilag saját egyházmegyénk kegyhelyeként, egyházmegye lelki szíveként, lelki központjaként van jelen most Bodajk. De a ferences hagyományok azért megjelentek, hiszen Assisi Szent Ferenc szobra, vagy a Alvernák hegyén stigmákat kapó Szent Ferenc képe, vagy az a szellemiség, amit mi is próbáltunk kialakítani, amikor egy nagyon szép kertet építettünk, középre ültettünk nemrég egy libanoni cédrust. Ennek mind mondani valója van, vagy az állandó Betlehemünk, amikor én is ferences kolostorokban járhattunk, vagy akár kapucinos kolostorokban, ők a
vagy kiszakadt, illetve átreformált, megreformált ága lett a kisebb testvérek rendjének, de a ferenci alapítás és a ferenci szellemiség az ugye az ő hagyatékuk is. Akkor mindenhol láthattam, hogy volt Betlehem a kolostorokban, és itt is építettünk, alakítottunk egy állandó Betlehemet, ide érkező gyerekeknek el tudjuk mondani, hogy itt minden nap karácsony van, Szent Ferenc megtestesülés titkának tanítása az ide is eljut, és itt is hirdeti Isten nagyságát, hogy eljön közénk, földre száll közénk az Isten. És valóban ezt a természet közelségét, Szent Ferencnek ezt a jó Istent mindenben meglátó, az egyszerűségben is meglátó és a szegénységben is megélt lelkületét, ezt nagyon próbáltuk itt is kialakítani, még akkor is, ha nem ferences kegyhely vagyunk, de azért megjelennek ezek a szép jelképek, jelek. Az ideérkezőket a Szent Imre Zarándokház tudja fogadni, és szeretettel várják az ideérkezőket, és a Zarándokház is a megújításnak, az egész kegyhelynek a megújításának a része, ugye? Igen, amikor 2017-ben a előtte lévő évek során már megújulhatott a templom külső, a rendház külső, utána 2017-től lett egy nagyobb rekonstrukció, amelyben az udvar átalakítása, a két templom belső múzeum kialakítása is, ennek a része volt a egykori katolikus iskolából átalakult vagy átépített Szent Imre Zarándokházunk kiépítése is része volt, illetve fontosnak tartottuk, hogy tudjunk olyan programokat szervezni, hogy az ide érkező akár ifjúság, vagy lelki gyakorlatozó csoportok, nevelőtestületek tudjanak méltó körülmények között megszállni. És valóban itt van a kegyhelytől egy 30 méterre ez az zarándokház, amely egészen a 90-es évekig a kegyhellyel egy telek volt, csak az utcanyitások és a település bővülése miatt, egy kisajátítás miatt most már egy külön telken van a kegyhelytől 20-30 méterre. De úgy gondolom, hogy egy nagyon szép környezetben tudunk 60 főt szállásolni. Viszonylag egyszerű, de mégis nagyon tiszta és rendezett körülmények között lehet megszállni. Nyáron nagyon sok gyerekcsoport volt, szinte tele volt a ház végig, és nagyon örömmel éltük meg azt, hogy az ideérkezők most már nem csak ide jönnek egy fél napra, hanem akár hosszabb időt is tudnak itt tölteni. Tamás atya, egy pici lelki gondolatot, vagy lelki fogózzot mondjon nekünk, hogy a nehézségek idejére, mert hogy azért volt a Covid világjárvány, ami még mindig van, most olyan energiaválság van, amivel mindenkinek, családoknak szembe kell nézni, és nem csak családoknak, tehát az egyes emberek a maguk szintjén, mindenki a saját bőrén érzékeli. Itt a plébánián hogyan tudják így nehéz időkben is mondjuk a híveket bátorítani, és most, ha a tévénézők ugye figyelnek bennünket, számukra milyen bátorító lelki üzenetet mondhatnánk? Mindenkiben van most félelem, és az a félelem már valószínű a járvány miatt is kialakult az emberekben. Az egyik nehézségből kijöttünk, vagy legalábbis úgy néz ki, hogy kijöttünk, és jövünk bele a másikba. És én pont erre gondoltam, hogy a félelem az soha nem a Jóistennek az ajándéka. Pontosabban a Jóisten ezt a félelmet tudja segíteni az emberben feloldani, vagy nem elterjeszkedni, hiszen azért valljuk be őszintén, ez a félelem most, ez a kiszámíthatatlanság a legrosszabb. Nem tudjuk, hogy lesz. Ki tudjuk-e fizetni a rezsiszámlákat, és ha őszinte leszek, mi is ezekről beszélgetünk. Mm-hmm. De nyilván nem homokba dugjuk a fejünket, hanem próbálunk előrelépni és energiatakarékos módon élni. De ugyanakkor nagyon sok emberre látjuk, és akár mi is ezek közé tartozunk, hogy kiszolgáltatott helyzetben vagyunk. És azért Jézusnak nagyon sok helyen ott van az üzenet, hogy ne féljetek. Minden napnak megvan a maga gondja. És ez nyilván nem a homokba dugom a fejem, és nem törődök a világgal, azt majd lesz valahogy, hanem bízom abban, hogy van valaki, aki valóban az emberi életnek az ura. Mert azért most azt látjuk, hogy olyan világpolitikai, vagy olyan világesemények zajlanak, amik meghaladják a lehetőségeinket, képességeinket. Talán egyre jobban kimondjuk, hogy az Jóistennek valóságosan bele kell nyúlni a történelembe, vagy a mindennapokba. És én azt tudom mondani, hogy ez a fajta bizalom legyen meg bennünk, hogy ha Jézus azt mondja, hogy ne féljetek, akkor azt nem csak azzal mondja, hogy majd lesz valahogy, hanem hogy itt vagyok. Hogy úgyse engedem, hogy az ember elvesszen, hogy az egyház elvesszen, hogy az emberiség tönkre tegye önmagát. És mindig valahogy megoldódnak a dolgok, hogy hogyan azt a Jóisten tudja, talán jó ez az időszak arra, hogy a Jóisten bizalmat kér tőlünk. Legyünk okosak is, bölcsek is, gondolkodjunk, egy lépéssel mindig legyünk gondolatban előrébb, de ott legyen az a fajta bizalom, hogy ne féljetek, itt vagyok veletek. Megjelenik Jézus húsvét, éjszaka, este, feltámadás,
napján az apostoloknak, és azt mondja, ne féljetek. Úgyhogy ezt a félelmet kell most tompítani magunkban, és ezt egyedül Jézus képes tompítani, úgyhogy ezt tudom üzenni, és mi is így próbáljuk a mindennapokat figyelni. És nagyon örülünk, hogy most így a tévén keresztül is tudunk üzenni, segíteni, és egy szép kegyhelyet bemutatni. Hát mi pedig azon leszünk, hogy a lehető legtöbb oldalról meg tudjuk mutatni a gyönyörű bodajkik egy helyet, és hogyha már egy picit egy gondolattal előrébb járunk, mondjuk ahogy az előbb atya is mondta, akkor már ugye szombatra is gondolhatunk, ami ugye most egy nagy esemény lesz Bodajk életében, hiszen minden évben az, ez pedig a búcsú, amelyre már nagyon készülnek itt a plébánián. Minden évben a legjelentősebb eseménye a kegyhelynek is, és a Bodajk városának is a búcsú itt. Volt egy ilyen mondás, hogy a búcsú nagyobb ünnep, mint a karácsony. Szinte nincs olyan család, ahová ne jönnének el a vendégek. És nyilván a mi egyházi viszonylatainkban is a legkiemelkedőbb esemény, amikor vasárnap a püspök atya érkezik hozzánk, és szabadtéri szentmise van. Szombaton este pedig szintén nagyon megható esti szentmisére várjuk a híveket. Akár a helyszínen, vagy aki nem teheti ezt meg a tévén keresztül, hiszen most a szombatesti misét és a vasárnapi ünnepi misét is fogja sugározni az EVTN Katolikus TV televízió, hogy egyrészt a főpásztorral egységben tudunk imádkozni egyházmegyénk szívében, kegyhelyén, másodszorban pedig valóban elhozhatjuk ezeket a félelmeinket, nehézségeinket, és lehet, hogy idén ezt kell oda tenni az oltár elé, és azzal kell eljönni, hogy megerősödjünk abban, hogy az Isten nem hagy el, és itt van velünk a nehézségben. Úgyhogy ezzel a szívvel is hívjuk a hétvégi búcsúra az kedves híveket, érdeklődőket. Nagyon sokan érkeznek hozzánk az ország különböző pontjairól, és örülünk, hogy őket tudjuk fogadni, és egy szép szentmisére, szentmisékre, ünnepi liturgiákra várjuk őket. Ez mennyire fontos a település számára, mennyire fontos a plébánia életében, a hívek körében, és hogy hogyan zajlanak itt az utolsó napok a búcsúig? Igen, a búcsunk a legnagyobb ünnep a településen, és nagyon jó megélni azt, megérezni azt, hogy az embereknek is ez fontos, eljönnek segíteni. Csütörtök pénteken itt nagyon sokan jönnek a munkatársaink mellett is, akik segítenek kitenni a székeket, lemosni, díszítő csapatok lesznek a különböző helyszíneken, a templomtól kezdve az Arándok udvari oltárig, és nagyon jó megélni azt, hogy az embereknek is fontos, hogy méltó környezettel fogadjuk és ünnepeljük Isten édesanyjának nevenapját, hiszen ez Mária nevenapi búcsú lesz, amik egyhelyünknek ez a titulusa, ez a címe. És nagyon jó megélni azt is, hogy vasárnap püspök atya fog érkezni hozzánk, aki megtestesíti az egyházmegye vezetését, ő köré gyűlő papság és hívek megtestesítik a helyi egyházat. Nagyon jó összejönni ilyenkor vele együtt imádkozni, ez egy régi hagyomány, hogy püspök atya vasárnap érkezik. Szombaton este pedig az esti szentmisére dr. Martos Balázs Levente, a központi szeminárium rektora fog érkezni hozzánk, hozza a kispapokat, akik a mi plébániánkról vannak, hiszen négy kispapunk van az egyházmegyéből, akik közül kettő a mi plébániánkról származik. És nagyon örülök, hogy rektor atya elfogadta a meghívásunkat, és egy szép ünnepet imádkozunk. Este 7 órakor lesz az a szentmisa, amelyet egy gyertyás körmenettel bevonulva fogunk folytatni a vérasztással a kegytemplomban. Tamás atya, nagyon köszönöm a beszélgetést, és hogy együtt elindíthattuk az itteni első élő adásunkat. Még fognak a nézők találkozni Tamás atyával, mert hiszen Judittal bemutatják majd az altemplomot is a nézőknek. Még mielőtt elengedem az atyát, viszont akkor egy személyes üzenetet hadd kérjek a nézőinknek, és azoknak, akik esetleg kedvet kapnak ahhoz, hogy személyesen is ezen a héten eljöjjenek ide Bodajkra. Prohász Kottó Károly egyházmegyénk püspöke jött el sokat, akár így csöndes elmélkedésében Bodajkra egyedül, és nagyon szép írása van, amelyben csak annyit írt le, látva az itt folyó kis patakot, forrást, szent szűzt, tudom, neked tetszik Bodajk. És ettől a lánglelkű püspöktől ezek a szép mondatok nagyon őszinték, és ezt a fajta szépséget kívánom mindenkinek, Isten édesanyjának szépségét, a kegyelem szépségét és a szeretet szépségét élje meg kegyhelyünkön. Úrócz Tamás atyával kezdtük el a mai délelőttöt. Köszönöm, hogy beszélgethettünk, és folytatjuk. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindörökké, amen.